Július 11-e van. Délmúlt nem sokkal. Most megyek egy helyre, itt a Pápai laktanya mögött, ahol elvileg még mindig ki vannak rakva a leselejtezett MiG-21-esek. Viszek valamint egy pár 22-es, és ha jól tudom, akkor még van MiG-23-as is. Hát meglátjuk, itt vannak-e még. 2 éve nem voltam erre. Kiderül. Már itt vagyok bent. Még ugyan nem láttam a repülőket, de tudom, hogy merre kell menni. Most el fogok arra menni, és meg fogom nézni, hogy itt vannak-e még. Most azt hiszem, hogy megvannak. Még mindig itt vannak. Majd megpróbálok egy kicsit még közelebb menni. Hát itt van ő. Így néz ki most. 2011. július 11-én. Siralmas. Teljesen le van pusztulva. És itt van ő is. Plusz 98. Hatvankettő, 53. Tizennyolc, 44. És még nagyon-nagyon-nagyon sok. És talán ami a legjobban fáj. Sajnos 23-as már nincs egy se. 21-es és Szuhoj. Sajnos ezek maradtak. De most már lassan mennem kell, nehogy elkapjanak. Hogyha eltűnünk egy perc alatt,
velünk semmi sem tűnik el. Mindig itt vagyunk egy ég alatt, lehet észre sem veszel. Lehet, hogy gyors, ahogy repülünk, szemed lassú, s nem fog fel. De a gyermeket már észrevett, bámulták szemmel ránk, mert ő nemrég s tisztán született. Nem érti, miért nem látható, aki szabadnak érkezett. Láthatsz, hogy csak tengert úszunk át, belőkről lábat lógatunk. Ezek mi vagyunk, a szabadság vándorai. Szökünk a sötétség elől, falakon átrohanunk. Ezek mi vagyunk, a szabadság vándorai. Néha lelkeden nyiss egy ablakot, mert csak így érhetsz utol. Arra nézz, hová vágy a szív, mert mi ott leszünk valahol. Láthatsz, hogy ha tengert úszunk át, felőkről